Ha aggódsz a gyermekedért, ne hagyd ki ezt az imát. Szerető Urunk, teljesen a kezedbe ajánlom a fiamat. Kérlek, borítsd be őt kegyelmeddel, és öleld körül szereteteddel egész életén át. Akár jólétben, akár nehézségben él, kérlek, tekinteted soha ne forduljon el tőle. Uram, bocsásd meg bűneit, és adj neki megtérő, engedelmes szívet. Vezesd őt, hogy megismerje az igazságodat, és adj neki bölcsességet a jó és a rossz megkülönböztetésére. Legyen igéd az ő lába előtt mécses, és mutassa meg életének útját. Küldd el angyalaidat, hogy éjjel-nappal őrizzék őt, tartsák távol a veszélytől és a kísértéstől. Amikor gyenge, adj neki erőt. Amikor nyomás nehezedik rá, ne haragudj, hogy ne omoljon össze. Ha te is édesanya vagy, imádkozz. Imádkozz így a gyermekedért. Írd le szívedben. Ámen. És oszd meg ezt az imát a barátaiddal, hogy minél több gyermek részesüljön az édesanyák imájának áldásában. Ámen.